Vízért jöttek be ezek a fiatalok a pécsi főpályaudvar utas centrumába. Dömsödről érkeztek a Baranyai Vármegye székhelyre kirándulni. Azt mondják, jól jön a hőségben, hogy vizet oszt az utasoknak a vasúttársaság. Hát elég nagy segítség ebben a hőségben, mivel azért nyilván nem minden sarkon lehet vizet kapni, ezért nagy segítség, mert igazából akinek nincs ideje, igazából siet a vonathoz, annak jól esik egy üveg víz. Ők is megpróbálnak védekezni a meleg ellen, ahogy csak tudnak. Ahogy lehet, akkor árnyékba húzódunk nyilván, meg olyan helyeken sétálunk, ahol lehetőség van árnyékba sétálni, meg sok vizet fogyasztunk. Ennyi. Semmi más. A vonattal, busszal utazók több állomáson juthatnak vízhez, mondja a társaság szóvivője. Pécsen is ugyanúgy, mint az ország többi részén osztjuk a vizet, akár hogyha valaki vonattal, vagy hogyha valaki busszal szeretne utazni. Hogyha vonattal szeretne valaki utazni, akkor naponta 10 és 17 óra között áll rendelkezésre ez a vízosztási lehetőség. Hogyha pedig busszal, akkor 12 és 14 óra között, ugye a vasúttársaság 18 helyszínen osztja a vizet az ország egész területén, a nagyobb állomáskon, illetve Budapesten a három főpályaudvaron, és a volánbusz pedig 19 állomáson. A forróság nem csak az emberekre van rossz hatással, befolyásolja a vonatok biztonságos működtetését is. A hőség hatására emelkedik a sínek hőmérséklete, és előfordulhat olyan hőmérséklet növekedés 50-60 foknál például, amikor már deformálódhatnak a sínek. Ebben az esetben is lehetséges a vonat közlekedés, csak csökkentett sebességgel, ilyenkor be kell vezetni lassú jeleket. A biztonság érdekében ilyenkor mindig megnövekszik a menetidő, de mindent felülír az, hogy biztonságban megérkezzenek az utasok és a munkatársaim is. Ebben az időszakban a pálya állapotért felelős munkatársaim folyamatosan járnak a pályák mentén, és mérik a sínek hőmérsékletét. Ők jelzik, ha veszélyessé válik egy-egy szakasz a meleg miatt. Egyébként a tervek szerint az utasoknak addig tart a vízosztás, amíg harmadfokú hőségriasztás van érvényben.